Pécel? Gyertek! Tehát azt mi is tapasztaltuk, és majd meg is nézzük, hogy egyes útszakaszok kritikán aluliak. Hát erről az útról beszéltem. A Pécel és Maglódot összekötő szakaszon ilyen állapottal találkoznak az itt közlekedők, és sajnos azok is, akik ide térnek haza, itt a Páskon-liget lakóparkban élőkről beszélek. Itt vagyunk a helyszínen, a Páskon-liget lakópark, bár a neve szép, de hát láthatóak az utak minősége. Az, hogy a 21. században ilyen körülmények között kell élni az itt élőknek, hát ez felháborító. Itt tenni kell valamit. Pécel északi részén vagyunk, itt autózunk, és itt a leaszfaltozott útról egyszer csak befordulunk a híres és hírhedt Damjanics utcába, ahol véget ér ez az út, és itt az itt élők szintén egy ilyen földes, elhanyagolt úton kell, hogy közlekedjenek, hazaérkezzenek, ahol a vízelvezetés sem megoldott. De hát van olyan utca is, ami már 60-70 éves utca, és még mindig nincsen leaszfaltozva, mint a Damjanics utca. Ezek még mind arra várnak, hogy egyszer vízelvezetést és aszfaltutat kapjanak. Azt gondolom, hogy a Pest megyére nagyon kevés olyan pályázat volt kiírva, ahol a földutaknak a aszfaltozását támogatta a kormány. Hát most a következő időszakban majd az új képviselőtestületnek és majd az új kormánynak lesz dolga megcsinálni azt, hogy ezek a településeken a csapadékvíz elvezetés valamilyen szinten megvalósuljon. Hát van mit csinálnunk, úgyhogy én egyelőre a DK országgyűlési képviselő jelöltjeként tudok arról beszélni, hogy én mindent meg fogok tenni azért, hogy itt változás legyen, és Pécel városa fejlődni tudjon, és javarészt a péceliek kezébe kerüljenek a döntések.